Ha banánt szeretnél enni, manapság bármelyik zöldségesnél hozzájuthatsz. Régen ez egyáltalán nem volt ilyen magától értetődő. Először el kellett vinni a vásárba, majd oda, ahova a vevő kívánta. A szállítás pedig eléggé hosszadalmas, veszélyes és költséges dolog. Elődeink úgy 500 évvel ezelőtt kitalálták a megoldást. Összegyűltek egy flandriai fogadóban, a mai Hollandia területén, és információkat gyűjtöttek arról, hogy kiben lehet bízni és kiben nem. Majd arról, hogy mit érdemes venni és eladni. Végül papíron megkötötték az üzletet. Anélkül, hogy lett volna náluk termék. Így azt idővel akkor is odaszállíthatták, amikor és ahová kellett. Társaságok is alakultak, melyek távoli földrészekre induló hajókat szereltek fel. A társaság tagjai voltak a részvényesek. A hajózás meglehetősen kockázatos volt, így fogadtak annak sikerére. Erről bizonylatot állítottak ki, amit el lehetett adni. Ha valaki nem bízott benne, hogy épségben befut a hajó, eladhatta a részvényeit. Így mérsékelte a veszteségét. Persze ettől a többiek is bizalmatlanná válhattak. És kevesebbet adtak a papírokért. Ha a hajó végül befutott, óriási volt a nyereség. De ha nem, akkor a részvényesek elvesztették befektetett pénzüket. Ám az nem vitte csődbe őket, mert a veszteség megoszlott közöttük. De ez nem vette el az emberek kedvét, mert ha jó dologba fektettek, a nyereség hatalmas lehetett. Csak kellett egy jónak látszó ötlet, és már indulhatott is a felvásárlás. Ez meghozta a többiek kedvét is, és a tulipán ára emelkedni kezdett. Mint 1634-ben Hollandiában. A tetőponton egyetlen tulipánhagyma annyit ért, mint 4 tehén, 4 sertés, 4 hordó sör, 500 kg sajt, egy ezüst serleg és egy öltözett ruha együttesen. De persze csak papíron. És addig, amíg nem lett belőle nagyon sok. És egy napon valaki rá nem döbbent, hogy ez mégiscsak egy tulipán, amit legfeljebb el lehet ültetni. És ami előbb-utóbb el fog hervadni. Az járt jól, aki még időben eladta a részvényeit. Aztán kitört a pánik, és mindenki szabadulni akart a papíroktól. Végül a részvények már semmit sem értek. Ma sincs ez másképpen. Csak ma már olyanok lesik azt, hogy mibe érdemes pénzt fektetni, akiknek ez a hivatásuk. Ők a brókerek. És ezekért vajon mennyit kaphatok?